Üdvözlöm a kedves nézőket, Dudás Lajos vagyok, és a mai epizódban egy igazán epikus, méretű és játékidejű 4X játékkal fogunk megismerkedni. A Twilight Imperium harmadik kiadásának a szerzője Christian T. Peterson, a Fantasy Flight Games alapítója. A játék egy saját világon játszódó játék. Az első és második kiadása messze megelőzte azokat a franchise játékokat, amikkel mostanság foglalkozik a Fantasy Flight Games, ugye itt a Star Wars franchise, a Lovecraft világa, a Warhammer 40.000 franchise, a Trónok harca franchise-ról van szó. Ez a játék egyikhez sem kapcsolódik, ennek egy saját világa van, ami nagyon hangulatos. A játékot 2-től 6 főig lehet játszani, és egy 4X játékról van szó. Tehát Exploration, Expansion, Exploitation és Extermination, tehát ugye felfedezzük a galaxist, benépesítjük, termelést végzünk rajta és leszámolunk az ellenfeleinkkel. A játék emeritres, tehát lehetőség van arra, hogy a játékosok még a játék vége előtt kiessenek a játékból, és nagyon sok benne a szöveges, angol nyelvű szöveges rész. Nézzük meg, hogy mi van ebben a hatalmas dobozban. Ha kinyitjuk a Twilight Imperium dobozát, ami hatalmas nagy, akkor az első dolog, ami feltűnhet nekünk, vagy legalábbis nekem olyan furcsa volt, hogy mintha üres lenne a doboz, mintha nagyon kevés alkatrész lenne benne. De ez megtévesztő, mert ha leülünk játszani, akkor egyszerűen elveszünk a lehetőségekben és az alkatrészekben. A szabálykönyv elég vaskos, 42 oldalas, és bizony kell egy pár alkalom, egy pár átolvasás, mire az ember minden szabállyal tisztában lesz, de ettől függetlenül el lehet kezdeni játszani, úgyhogy közben tanulja az ember a szabályokat. Nagyon sok játéknál van így, hogy az ember csak második, harmadik, x-edik játékra tanulja meg a szabályokat teljesen. Itt vannak a fajkártyák, a fajlapok. Az alapjátékban 10 fajnak a kártyája van, mindegyik fajkártya hátulján megtalálható az adott fajnak a sztoria, és mindegyik fajlapon megtalálható, hogy milyen egységekkel indul, milyen technológiákkal indul, mi a különleges képessége a fajnak, a játékkörnek egy nagyon jó, nagyon hasznos kis összefoglalója, és az összes harci egységnek a harcértékei, valamint a command tokeneknek a 3 eloszthatósága, ugye a stratégiai, a flotta méret és a command pool, ami ugye azt határozza meg, hogy egy körben hány akciót végzünk, valamint van egy kis hely a kereskedelmi javaknak is. Minden fajhoz tartoznak űrhajók, szárazföldi egységek és command tokenek, valamint jelzők, amik azt jelzik, hogy ha egy naprendszert, amit már meghódítottunk, kiürítünk, attól még ugye a mi birtokunk marad, ezt tudjuk jelezni ezekkel a kis zászlócskákkal. Megtalálható még a dobozba a
kétségbe esetten keresem a pontozó lapot, amit valamiért nem találok. De van egy pontozó lap, aminek 2 oldala van. Az egyiken 10 győzelempontig vannak rajta beszámozva, a másikon 14-ig, ez a long war opció, hogyha 14 pontig akarunk játszani. Megtalálhatók benne a fajoknak a otthoni naprendszerei, valamint a galaxist felépítő naprendszerek, anomáliák, ionvihar, aszteroidamező és egyebek. Ebből állítjuk össze a játéktáblát, a galaxist. Ezen kívül megtalálhatóak még 10 oldalú kockák, és a stratégiai kártyák. Ezek a stratégiai kártyák igazán ilyen vastag, vaskos, kemény papírlapok, és elég fontos szerepük van abban, hogy hogyan épül fel egy kör. Itt vannak a stratégiai kártyák, és nagyjából az összes többi az már csak a fajonkénti ismétlődése a dolgoknak, és ezen kívül van kismillió darab kisméretű kártya a játékhoz. A kártyáknak egy része szintén fajfüggő, tehát az adott fajhoz tartozik, de közös készletű pakli a politikai kártyák, az akciókártyák, így egy kicsit tudok lesni, egy kicsit meg tudom mutatni a mennyiségét is, tehát ezek az akciókártyák, ennyi van belőlük, millió rengeteg. És akkor fajonként vannak a technológiai fejlesztések. Maguk a fejlesztések nagyjából ugyanazok. A fajoknál csak annyi a különbség, hogy melyik technológiákkal indulnak. Ugye ezek szintén ahány játékos, ahány faj van, annyi színben a technológiakártyák. Vannak még kereskedelmi kártyák, minden fajnak van 2 kereskedelmi kártyája. Ez azt határozza meg, hogy a vele kereskedő fajok mennyi kereskedelmi trade good tokent kapnak, hogyha kereskednek. Vannak maguk a bolygókártyák, ugye, ha megszállunk egy bolygót, akkor megkapjuk a kártyáját, annak az erőforrásaival. Itt vannak a kereskedelmi kártyák, itt látszódik, hogy melyik fajnak, és itt is fajról fajra változik, hogy melyik fajnak mennyi a kereskedelmi értéke. A bolygókártyák, amiket már egy részüket láttuk. Vannak titkos objektívák, nyilvános objektívák, ugye ezek a játék különböző fázisaiban jönnek elő. És nagyjából ennyi a kártyakészlet. Mint mondtam, a Twilight Imperiumnak összetettek a szabályai, 42 oldal szabálykönyv, de nem mondanám egy végtelenül bonyolult játéknak. Nem nehéz megtanulni, és ha az ember egyszer megtanulja, nem nehéz játszani, és nem nagyon kell elővenni a szabálykönyvet. Alapjában véve a szabálykönyvben meghatározott módon a játékos számtól függően fel kell építenünk egy galaxist, választanak a játékosok fajokat, megkapják az egységeiket, jelzőiket, és miután minden
mindent elhelyeztünk, mindent megkaptak a játékosok, felrakják a home systemjükbe, az otthoni rendszerükbe, a fajuknak az anya rendszerébe a induló egységeket. Minden játékos kap 8 darab command token, 8 darab parancsnoki jelzőt. Ezt elosztjuk a 3 sáv közt, a stratégiai, a flotta méret és a tényleges kiadható parancsok részre, és kezdődik a játék. Alapjában véve a játék 3 fázisból áll. Az első fázis ez a stratégiai fázis. A játék, amikor kinyitottam a dobozt, megmutattam ezeket a rombusz alakú stratégiai kártyákat. Ebből minden játékos draftol egyet. Ezek különböző erőforrásokat biztosíthatnak, győzelmi pontot, a kezdeményezést át lehet venni, plusz command tokeneket lehet szerezni, kereskedni lehet, politizálni lehet. És ebben a fázisban semmit nem csináljuk, csak kiválasztja minden játékos, hogy melyik stratégiai kártyát szeretné abba a körbe használni. Utána jön az akciófázis. Az akciófázisban 4 féle akciót csinálhatunk. Az egyik a stratégiai akció. Minden egyes stratégiai kártyának, amit a stratégiai fázisban kiválasztottunk, van egy elsődleges és egy másodlagos hatása. Az elsődleges hatást azt kapja meg, aki a kártyát kiválasztotta, a másodlagos hatást pedig az összes többi játékos aktivizálhatja, hogyha kifizeti az árát különböző erőforrásokban. Addig az akciófázisunkat nem fejezhetjük be, egy játékos se fejezheti be, amíg nem játszotta ki a stratégiai kártyáját. Ezen kívül a stratégiai akció kívül lehetőségünk van taktikai akció végrehajtására. Ez tűnhet talán a legbonyolultabbnak a játékba, de ha az ember egyszer olvassa, ezt tényleg egyszer elég elolvasni, megérti. Az a lényeg, hogy a taktikai akció 7 pontos. Alapjában véve az a legelső pont, hogy aktiválni kell egy rendszert. Tehát fogunk a fajlapunkról egy command tokent, és lerakjuk egy naprendszerbe, amit aktiválni kívánnánk. Ezt mindenképp meg kell tenni. Az összes másik 6 opció, lehetőség csak opcionális, tehát nem muszáj őket végrehajtani, nem is biztos, hogy mind megtörténik, egyáltalán rendelkezésre áll, de ha rendelkezésre áll, akkor is a játékos döntheti el, hogy aktivizálja ezeket a dolgokat, vagy nem. Ez a 6 lépés a következő: bemozgathatunk hajókat abban a rendszerben, amit aktivizáltunk, a légelhárító tüzet vezérelhetünk ki ellenséges hajókra, űrcsata történhet, leszállhatnak az egységeink a bolygókra, szárazföldi csata történhet, és termelhetünk egységeket. Ezek a lépések egymás után következnek, tehát nem kezdhetjük abba, hogy egy rendszerbe építünk és utána harcolunk, és ez minden fajlapon rajta van ugyanez a kis 7 pontos táblázat, és akkor egyszerűen, ha aktivizálunk egy rendszert, akkor meg tudjuk nézni, hogy melyik valósul meg, és azok közül, amik megvalósulnak, azok közül is mi döntjük el, hogy egyáltalán melyiket hajtjuk végre. A stratégiai és taktikai akción kívül lehetőségünk van még egy úgynevezett transfer akcióra is. Ennek az a lényege, hogy újra szervezhetjük a már táblán lévő egységeket, amiket nem tettünk meg, vagy nem akartunk megtenni a taktikai fázisba. 2 szomszédos rendszert aktivál, aki mind a 2 rendszernek az aktív játékoshoz kell tartoznia, és mozoghatnak közte az egységeink. Itt is van egy sorrend, egy 5 pontos sorrend, ugye aktiválunk 2 rendszert, mozgunk a 2 rendszer közt, ez kiválthat légelhárító tüzet, leteltünk egységeket bolygókra, és termelhetünk. És a 4. akció, amit választhatunk, az az, hogy passzolunk. Csak akkor van ugye lehetőség passzolni, hogyha már a stratégiai akciónkat megcsináltuk, és ha egyszer passzolunk, akkor onnantól abban a körben már nem fogunk cselekedni. Viszont a többi játékos által kijátszott stratégiai kártyák másodlagos képességéért még akkor is fizethetünk, és akkor is aktivizálhatjuk őket, ha már amúgy passzoltunk. Az akciófázis után jön a státuszfázis, effektíve ez egy ellenőrző, frissítő fázis.
Itt van lehetőség titkos és nyilvános objektívákat végrehajtani, megjavítani a sérült hajókat, levenni a tábláról a parancsnoki jelzőket, aktivizálni a bolygókat. Ugye a bolygókat arra használjuk, hogy fizetünk különböző dolgokért velük, akkor ezek elfordulnak, mint a Magicből a tepp és az untap, és itt visszafordulnak, tehát újra használhatóvá válnak. Minden játékos kap egy action kártyát és 2 parancsnoki jelzőt, újraoszthatja a parancsnoki jelzőit a 3 terület közt, és a stratégiai kártyákat vissza kell helyezni, hogy újra draftolhatóak legyenek. Ennyi egy kör. A játék egyszerűen olyan mélységig szimulálja, tehát a galaxis meghódítását, a politikát, a kereskedelmet, hogy bátran lehet szerintem egy epikus játéknak nevezni. Nincs olyan bemutató videó az interneten a Twilight Imperiumról, ahol nem mondanák el, hogy igen, de egy gond van vele, hogy nagyon hosszú. Én ezt nem találom gondnak. Aki Twilight Imperiumot ül le játszani, aki egy 4X, epikus 4X játékot ül le játszani, azt szerintem nagyon nem fog meglepődni, hogyha egy parti 6-12 órán keresztül tart, főleg kezdőjátékosokkal. De tudok olyan játékokat mondani, biztosan a nézők is, esetleg kommentbe várom is ezeket a játékokat, amiket nem neveznénk epikus játéknak, de egy-egy parti könnyen eltart 6-8 órán keresztül. Battlestar Galactica, Firefly the Board Game, Mansions of Madness, tehát van több olyan játék is, ahol bizony rászánjuk azt a 6-8 órát, és hogyha egy olyan partival játszunk a Twilight Imperiumot, akik rutinosak, akkor van esélye a 6-8 órás játékra, de nem mentegetem a játékot, én nem találom ezt akkora hátránynak, hogy hosszú a játék. Nagyon szeretem ezt a játékot, nagyon jó háttérvilágot találtak ki hozzá, akit magát a játék nem is érdekel, vagy érdekli a játék, és először nem a szabályokkal kezdeni, annak ajánlom, hogy keresse meg a neten a szabálykönyveket, olvassa el a sztorikat. A harmadik kiadáshoz 2 kiegészítő jelent meg eddig, a Shattered Empires és a Shards of the Throne. Ezekben új fajok jönnek be, 4 új faj, rengeteg új kártya, ugye minden fajhoz minden űrhajó, token, minden alkatrész, új kártyák, tehát új politikai kártyák, akciókártyák, egyebek. Ha egy kiegészítőt veszünk meg, akkor már 8 fővel is játszhatjuk a játékot, és rengeteg, már az alapszabálykönyvben, az alapdoboz szabálykönyvében is rengeteg opcionális játékmód van. Ugye az egyik, amire utaltam, a pontozó táblával kapcsolatban van egy úgynevezett Long War opció, ami például csak annyit változtat a játékon, hogy nem 10 győzelmi pontot kell összeszedni, és akkor ér véget a játék, amikor valaki 10 győzelmi pontot összeszed, hanem 14-et. De csak az alapszabálykönyvben van 3, 4, 5 opció, a 2 kiegészítő is sokkal több új opciót hoz be. Nem szükségesek a játékhoz, de ha tényleg rá akarjuk szánni azt a 6-12 órát, és minél nagyobb társaságban akarunk egy epikus játékot játszani, akkor én mindenkinek ajánlom, hogy ha megvan neki a Twilight Imperium, akkor vegye meg hozzá a kiegészítőket, vagy ha nincs meg neki, akkor gondolkozzon el rajta, hogy megveszi azokat is. Nem mostani nagy dobozos társasjátékáron lehet kapni a játékot. Lehetett kapni, mikor én legutoljára láttam Magyarországon, hanem annál jóval olcsóbban. Tehát nem egy 35-40 ezer forintos játékot kell elképzelni. Nehéz helyzetben vagyok, mert az eddigi epizódokban is pontoztam a játékokat, ugye a Sight-nak adtam 9 pontot, az Among the Stars-nak 10-et. Amikor ezt a játékot értékeli mindenki, minden műsorvezető, akkor figyelembe veszi azt, hogy nagyon hosszú. Én azt mondom, hogy aki leül Twilight Imperiumot játszani, az ne lepődjön meg, hogy nagyon hosszú. Én bátran ennek a játéknak is meg tudom adni a 10 pontot, és mindenkinek csak ajánlom a figyelmébe. Nagyon szépen köszönöm a nézőknek a türelmét és a figyelmét ehhez a epikus játékhoz és a bemutatójához.
Mindenkinek további szép napot kívánok, jó szórakozást, jó játékot, üdvözlöm a kedves nézőket, sziasztok!